Sziasztok, fiúk és lányok! Megjöttünk ebbe a szenzációba. Van rá esély, igen. Ez csak az SSD hiánya lehet. De most itt végigszaladgáltam a ebbin belül. Érdekességképpen nem crashelt ki azokon a pontokon, ahol megtehette volna a játék. Hát, konkrétan már 2 óra hosszája kellene, hogy tartson a stream. Igazából véges lett volna. Úgyhogy most, ha így 2 óra hosszát bele akarok venni, akkor az 21:45 alaphangon. Konkrétan még az, ami belefér. Ezek után. A killódás után, mert ez killódva lett összehozva. Ez a játék, hogy már ma még elinduljon, egy képet is adjon hang mellé. De jött. Aztán lehet, hogy még leszek olyan nagy fasz, hogy majd a következő streamre átmásolom az egész fájlokat SSD-re. Átírom az indítási opciót, hogy nem D meghajtó, hanem mondjuk H, vagy mit tudom én. És akkor ugyanúgy megkapja a kommandot a végére, hogy a launcher nélkül induljon, és akkor megoldható a folyamat. Hát na nézzük. The Hunger, ez a Morbius DLC első küldje. 2 óra után már illik játszani is a játékkal. Na, a pókember penge is fog jönni. És Morbius fog csatlakozni közben. No offense. This isn't exactly friendly neighborhood stuff. Not sure your contacts will be much help. He's not that friendly. Who? He's also not one of the bad guys. Who exactly? Azt a másik 20 perces videót azt letöröltem, mert abba sokat káromkodtam. Szerencsére nem sok embert láttam, aki beugrott nézni. Psz. Azokat a pontokat. A Wired Science. Ez vicces, mert ezt konkrétan egyből kicsapta, hogy Morbius itt van a csapatba. De én szerintem ő nem a legelejétől kell, hogy jöjjön, azért mondom. Csak ez kötelezően. Hozzá tartozik. Hát érdekes a Venom DLC-ben, meg ugyanúgy ott volt a... milyen franc? A helykönyv adott karakternek, és csak 2 karaktert tudtunk kiválasztani alapból. Tehát nem is kellett kiválasszuk, mert ugye magától választottak ki az adott karaktereket. Na mindegy. Morbius. Blade. You've met? Gotta admit, I've never seen a vampire feed on another vampire. I felt it. One time. I think you won. Igen, tehát mondjuk ő is vámpír. Wasn't fun for me either. You taste like an old barbell. There's a cat fight joke in here somewhere, but I can't. Nem biztos, hogy nektek harcolni kellene itt, hanem muszáj. Someone is turning Hydra troopers into vampires. We don't know why or what they want. According to the creature I just ate, they're after my research. I can tarry no longer. I must return to my lab before they... Nem fogja penge visszaengedni a laborjába. It was right in front of me. Maybe we can help each other out. So, where is his lab? Ja! Tehát akkor mégiscsak le fogunk menni a laborjába? The stench. I never do. De hát nem fognak minket engedni, csak úgy elmenni. Ezt akartam mondani. You were right, Doc. We shouldn't have tarried. Defeat all enemies to complete the encounter. Ez mondjuk még az egyszerűbbik verziója. Morbius Hunger.
think we're all on the same page here. After 3 Morbius cards are played, he will drop the Bloodlust ability. Morbius has Bloodlust. Damaging abilities and counterattacks will apply bleeding. This shouldn't take too long. Hát még jó, hogy nem volt, de van 3 Morbius kártya a kezembe. Target enemy minion, they attack random ally. Ez quick. Turned Elite. Gyakorlatilag ki át tud alakulni vámpírrel? Oh my god. Never seen that before. És még csak a kártya használatot is visszaadta, hát ez nagyon jó. Chain 3. Legyen így. Okay, that was awesome. Target enemy minion. Hát abból sokat nem hagytunk. Jaja. És így kapunk plusz 2 felhasználható pontot. Bloodlust. Jane Bloodlust and 160 block. Ez ingyenes kártya. Knockback quick. Várj. Nem tudom mellette ellőni. Hát nem. Akkor legyen ez. Kettővel kevesebb marad. Ó, ho. Itt húzunk még 2-t. Csak már nem marad kártya használat. Welcome. Jesus Christ. Ezt megpróbálom rárugni. Ezt is kinyírjuk. Minden kevesen maradjon a második körre. Szerintem egyet...
Hát elég fura. Itt benne áll pókember is. What? Mindent kilőttünk, de... Már csak egy Turned Hydra maradt. Turned Elite. Gyanítom, fog jönni erősítés. Én remélem, hogy nem mint Turned. Hát, Turned Trooper, 3 Turned Trooper. That didn't stop you from feeding on them. You know as well as I do, Blade. Your thirst, my hunger. We can only fight it for so long. Some of us have tried harder than others. Kell a heroizm. I think you don't mind that you failed. Glavy. You can't run this time. Spenge, legendary kártya. Dur! Resist. Forceful knockback. Így van, robbasszuk fel. Objective complete, de viszont nem nyomta be. Nem alakult át vámpírra. Köszönöm közben a feliratkozást Nagy Istvánnak. De viszont én arra számítok, hogy hogyha már az első counterbe harcoltunk vámpírok ellen, akkor itt valami újnak kell, hogy legyen ezzel a DLC-vel. Ellopták a munkáit. What the fuck? Hát az egy Hydra katona volt, aki, igen, félig vámpír. De ez a Turned Hydra képes felkelni vámpírként. Érdekes. A gamma serum flows through the blood of these Hydra soldiers, augmenting their capabilities. It inspired me to concoct a prototype sample, a serum of my own. I thought it might. Basszus, hát nem mondod, hogy ezt ő találta ki. Hát gyanítom, akkor ellopatták tőle, mert... Mégis mind dolgoztál. Hát mert az ezelőtti DLC-ben láttuk a Turned Hydra megjelenését, akik vámpírokká is átalakulhatnak, de akkor még nem tudtuk, hogy Morbiusnak a laborjába van ilyen cucc. Na, defend. Protect device. Defeat all enemies before they can destroy the device. Pontosan.
Enemy reinforcements will grow stronger over time. Tehát minél hamarabb el kell őket pusztítani, mert kurva kemények lesznek a folytatásban. Jó, láttunk már hasonlót. A main game-be is. Azzal lehet javítani készüléket. Ebből a csávból lehet kiszedni olyan kártyát. És hát vámpír. Protect device. Ők támadják a készüléket, akiknek ilyen jelzés van a fejük felett. Hát ez konkrétan 3 karakter instant. Ez a Turned Trooper, meg a 2 vámpír. Jó, egyel kevesebb. Hát ebbe nem hal bele az egyik. De egészre megsebzi. Az szuper lenne. Csak kell hozzá egy heroizm. Gyönyörű. Fú, ennek ilyen sok HP van a csávónak, azt a mocskológat. És az a baj, hogyha őt kinyirom, megadja a kártyát, de nem tudom felhasználni. Na jó, támadjuk meg a keményebbik rigót. Chain 4. Még egy red job lehetőségem van. Defend the device. Enemy waves remaining 3. Az igen? Így mind a 3 meghal. Szuper. Átalakult vámpírra. Dur! Tehát ők ketten pengét támadják. De mindenki pengét támadja, beszarok. Ezt tudjuk, hogy ez a vámpír a készüléket fogja támadni. Blood Sight. $110 damage volt. Enemy waves remaining 3. Hát ez már most túl, azért mondom. Ők ketten támadják. Was too profound to ignore. So you've been using them as some kind of guinea pigs? Sounds a little unethical, Doc. As opposed to the gentle Chain 4. friends give them. Big difference. Várjunk.
Legyen ez a 3-as. Turned Elite, nagyon jó. Chain 3, mondjuk 58 sebzéssel. Kicsi a hatósugár. Francba. Azt mondja, chain to another targets, maximum 4 target. De hát ez ki kell nyírja a karaktereket automatán. Ameddig halálos, addig folytathatja a chain-t, a láncot. De csak ez a kártya, ugye ki is mehet a kezünkből, ha sokat várunk, megváratjuk. És kezdjem el föl HP-ztatni. Jó, van 2 vámpír ellenfelünk. De viszont egyet szerintem le tudunk szedni belőle. Aki mondjuk fel is kell, hát az is igaz. Draw a card for each KO. Kettő, 3. Hát így csak egy kártyát tudunk majd húzni. Egy KO után. Nagyon szuper. Quick Bleed, hát ugye még gyenge a Morbiusnak a támadásai. És pengét fogja támadni. Mindenki pengét fogja támadni. Penge. Pengét támadnák, de elvileg nincs a pályán. Jó, hát a sebzés bekapta. Jó. Bejött az újabb kanyar. One wave remains. One more wave of enemy reinforcements remains. Stand against human experimentation and false imprisonment because it's, you know. Jó, 3-an akarják csak támadni a készüléket. Sárme. A lényeg az, hogy kiválasztok egy ellenfelet és valamelyik szövetségesét megtámadja. De csak miniont tudok kiválasztani, tehát egy gyengébb ellenfelet. Megkaptok a +2 kártyát. Chain 3. Jó. Ő pókembert akarja majd támadni. Morbiust. Legyen ő. És viszont a kártya használatot. Erre nem számítottam.
Hát ezt milyen szögből lenne érdemes rárugni? Minden irányból belehal. Van plusz 2 move-unk, nagyon szuper. Nem kerül costba. Ez pedig ad egy Stringent Hand. Na várjál, Rage Drop Recover 108 HP. Na de hát... A HP a csutkán van. Nézzük az utolsó hullámot. I don't think you've changed at all, Morbius. You're just lucky I'm working with the SUNS again. Hát azt nem mondanám, hogy... What? Me leaving you here with your experiments permanently. Maybe we can all hug this out later. Jó, próbáljuk ezt erőltetni. Ebből 2 úgyis össze fog jönni. Pókembertől. KO. A Penge lifesteal 272-vel az instant öli. Defend the device. Megtörtént. Use Morbius Bloodlust on first turn. Tehát sikerült első körbe, aztán így van. De 6 kör a sok volt, nem lett csak 2 csillag. A küldi. Se baj. Remélhetőleg nem fog kikeresülni a játék. Mert álba lövöm a gyártóját is. No further abomination. Okay, Az egész gépet visszahozták. With us. You would bring a vampire into the abbey. Well, he's not a vampire. Nem feltétlen vámpír. If he was, he'd be dust. He became this way because of an experiment gone wrong, not a bite from a vamp. He's his own master. Ez most érdekes, mert ez Hunter nem nézte jó szemmel. There are few judges of character better than Spider-Man. Back me up here, Blade. As much as I hate to admit it, we could probably use his help. This once. Ezután most beszélnünk kell Morbiusszal. Complete 3 mission with Morbius. Research progress. Bleeding. Valami. Nem tudom mi volt az. Hunter, was it? Thank you for not making a bigger deal about my arrival. I know my presence unnerves many. You are more than welcome. Nem volt csak választása. Legyen az első. You surprised me earlier, and I do not like surprises, but any friend of Peter is a friend of mine. Ja. I am relieved to hear it. Tehát Peter barátjai, az én barátom is. Great many resources. I look forward to making use of Erre akart kiukadni ezzel a mondattal. Think you will help? I am the world's foremost authority on vampire physiology. Blade knows a great deal about vampire rituals. De amúgy ez szerintem a fejlesztéshez
A Morbius fejlesztéshez szerintem közel lesz ez a géphez. Why should that matter? In a sense, you could say Blade can take a vampire. Amit most visszahoztunk a teleporton keresztül. I do not want to put vampires back together. Of course not. Let me put it like this. Hát mondjuk összességében mondjad már a hidra katonákat kellene visszaváltoztatni hidra katonákká, hogy ne tudjanak átalakulni vámpírokká harc közben. Ezt feltételezem, hogy a Morbius egyik fejlesztés az lesz, vagy valami ilyesmi. I think I am a joke. Hello, Bank Pussy. Nem. Let me officially welcome you to the Midnight Suns. You will not regret this. Now, can you show me where we keep the prisoners? I would like to feast. What? Only kidding. Már most nem tudom hova rakni. Én erre a DLC-re számítottam ott, hogy Dracula fog majd megjelenni, mint boss a végén. De ez már a Venomos DLC-be beugrott. Sounds like good news. Úgyhogy itt jól megkeverték a I also have bad news. szálakat. I've been tinkering with a prototype gamma serum that suppresses the Az volt a gamma szérum. vampiric membranes. The vampires have taken that from me. Ó, és akkor a vámpirok ezzel a szérummal a napfénybe tudnak járkálni. Why I'm here. And I would love to get Ezért akarták ugye most elpusztítani a further need of me. föld alatti létesítménybe. You're free to go. I want to know a little more about you first. Naturally. Ja, egy nyitott könyv vagyok. History with Blade and Spider-Man. Ja. Hát így az első négyre végigkérdezzük. I'd like to know more Miben about rejlik your az abilities. erőd? Like a traditional vampire, I possess enhanced strength, speed, acute senses. Hatalmas erő, An gyorsaság. accelerated healing Gondolom ilyen allows me to bounce back brutálisan jó hallása van. And while I cannot fly in the traditional sense, I have the psionic ability to glide over great distances. Hát várj már, lehet, hogy nem tud repülni, de elvileg valahogy mégiscsak a levegőbe tudja reptetni magát. Ilyen érdekes hangokat, vagy nem tudom, hanghullámot bocsátva ki, vagy valami ilyesmi. Mi a történetet Pengével és Pókemberrel. Seem to know Blade and Spider-Man well. What is your impression of them? When I first became the living vampire, Élő vámpír elsősorban. struggled with my baser instincts. It took me a while to maintain control over my appetite. Spider-Man and Blade were the first two heroes I encountered. Hát ez a két hős, akivel összetalálkozott. Innocent people from my wrath. Lett a játék szerint, ez a játék szerint. Yes. But I am grateful because they Ez a játék amúgy is teljesen átírta az amúgy is ismert univerzumot. Ilyen dolgok történtek benne. Élő vámpír? Hogy érted, hogy élő vámpír? Vampire. What does that mean? It means that unlike most vampires, I have a pulse. How is this possible? Most vampires are tied to the supernatural realm. They are undead creatures. Awesome. My gifts are a boon of science. I am wholly unique in that way. Quite literally a freak of nature. Még ezt gondoltam. You like before your powers. Who were you before you became a vampire? I was born with a rare, degenerative blood condition. My disease would have proven fatal if I had not taken matters into my own hands and experimented on my body using vampire bat DNA. I cured myself. Hát nyilván keverte a kettőt. There were Saját magán próbálta ki. Mit szoktál lenni? Hát ezeket már most nem kérdezzük meg. I will let you settle in. happy to talk anytime. Az remélem, hogy bent lesz az épületbe.
Már most mentek, mielőtt gatyára vágja magát játék. Bár mondjuk kapott új drivert. Elvileg corrupt file-nak nem kellene, hogy legyen. Mégis kikrasselt az előtt is. Szóval igen. Nem tudom hova rakni, hogy mi van ezzel a játékkal. Maradjunk annyiba. Peter Parker benge, igen. As long as Morbius is around, Hunter, you better watch your back and your front. Blade. Mondjad, mi a problémád? Comfortable with Morbius living here? Comfortable? I'll never be comfortable around that monster. But if I'm being generous, he could be useful. I don't like this. I follow your lead. This could be good. Lehet legyen a második. I am grateful to have another able warrior on our side. You sound like Peter. Naive. What exactly is your history with Attól függetlenül mi örülünk, hogy egy újabb kollega csatlakozott hozzánk. But the two of you have fought before. What makes you think we can trust Hát igen, mert Pókica beszélte rá, hogy na, I never said we could trust him. ne essen neki ott If that man helybe. loses control to his bloodthirst, I'll end him myself. But the vampires are using his experiments against us. We need him to clean up his own mess. De elég keménybe üzte a Bloodlustot. Azt hiszem az volt a skillnak a neve. I call it practical. Itt ő mellette Peter Parkour. About bringing a vampire into the Abbey. It all happened kind of fast. Are you sure we can trust Morbius? Ennyire megbízol benne? Morbius has his demons, but he's a teddy bear. A snarly teddy bear. With fangs. But there's stuffing in Teddy there Macinak néz ki amúgy. This is not Hiába démoninak néz ki külsőleg. Érdekes. What I'm trying to say is that Morbius has a good heart. And exceptionally good blood. Jó szíve van. good blood? Yeah. Whatever Morbius did to transform his body infused the heme in his blood with curative properties. I'd love to help him study it further, if I ever have the time. Nagyon jó. Fighting new breed vampires, we'd do well to have a living vampire in our corner. Az ő vérem ugye tényleg különleges lesz a többiekhez képest. És nem tudom, még ki van itt? Az Help Hero? Nem. Talk. Maybe Morbius won't be so bad. Anything else on your mind? Jaj, amit nem kérdeztem meg tőle legutóbb. Hydra turning to vampires. About Dracula. About Morbius prototype sample. What happens if Hydra successfully replicates Morbius's prototype sample? Sunproof vampires seem like a bad Hát nyilván azt akarják elérni a hidrások, hogy a fényes nappal mászkálhassanak a For now, it's just a katonái, scary theory. Even if it works, akik there ugye could be vámpírok. side effects, like Mert ezzel a szérummal meg tudnák növelni a képességeiket, ez 100%. Yeah, wishful thinking, but prototypes can be unpredictable. Just ask Hank Pym about Ultron. Jó, Hank Pym. Neve is felmerült, wow. Én rákérdezek a Drakulásra. We know about the Lord of Vampires. Igaz, hogy már legyőztük. Honestly, Nem győztük le, de I didn't vouch azon a for it, küldetésén but I knew legyőztük. he existed. De videóban láttuk, hogy túlélte. There's so much information about Dracula that it's hard to know what's fact and fiction. I wonder if he had a hand in that. Amúgy ezt még a crash előtt kérdeztem tőle. Thanks, Carol. Most, hogy beleolvastunk ebbe a két mondatba. Na mindegy. Azt nem szoroz. Morbius, Tony Stark. Hello. Most nekem teljesen le kell másszak. Quota for brooding weirdos. So Blade trusts Morbius? Várj, piszorkát lenni kell Morbiusnak is lenni, azaz. Tehát a customization van hozzá. Legendary. Ugye ez a common. Klasszikus Morbius öltözék. És Midnight Sun. Na végül is a klasszikus.
Sem néz ki nagyon szarul. Minden lépésnél mentek, mert nem bízok ebbe a játékba. Olyan szinten kikresselt az elmúlt pár alkalommal, hogy ezt öröm volt nézni. Még tényleg egy dolgot el fogok követni, hogy SSD-re át kell ezt másoljam. Az lesz a biztos. Mert itt most annyi biztos, hogy ott lemegyek el a lépcsőn, de hogy visszafele tudok eljönni, anélkül, hogy kikresselne, azt már nem tudom garantálni. Doctor, meet the doctor. Now the Abbey has as many PhDs as you'd find on your average golf course. We've met. Na jó, akkor sorjával adjunk. Vasember. What is your impression of Morbius? Well, we've never actually met, but Strange talks highly of him. I am uncomfortable inviting a vampire to live in the Abbey. Hey, I know what you mean. Half the people Én szerintem annyira nem lepte meg Vasembert, hogy ide hívtunk egy vámpírt, aki nem is annyira vámpír. Maybe. The guy's a freak, no doubt. Nem kétséges, ez a csávó ijesztő. Or that Tony Stark guy who's always in the news. Well, if it makes you feel any better, I've read a few of Morbius's papers on DNA manipulation, and it's years ahead of anyone else. He could be a valuable asset. So you think we can trust him? Well, I never said that, but he could be useful. Ez annyira vicces, itt állunk előtte és róla beszélgetünk, nem? Steven, have you worked with Morbius before? Most körbe kérdezgetjük, hogy na, tudnak-e majd együtt melózni. Fear lords are powerful foes. Yes, it was a boisterous battle, so I was pleased to have Morbius at my side. Undoubtedly, he will be a favorable ally against Lilith as well. Hát Lilittel már csak nem nézünk szembe megint. Ebbe a DLC-be pláne, nem? Not at all. As long as he doesn't grow too hungry, we'll all be fine. Wait, what should we do if he gets hungry? We should all be on guard. Steven, I need details. As with any vampire, he could lose control. Én most azon is elgondolkoztam, hogy ezeket a DLC küldiket, ha újra kezdeni az ember a játékot, lehet beleintegrálva játszani? Szerintem ez így hülyeség lenne, mert hogy Venom boss van többször is a játékban, és már ugye Venom most hozzánk csatlakozott, mint a Midnight Sun csapatában van, a DLC első küldetésébe állt hozzánk, tehát szerintem nem dobálja be ezeket a küldiket a main game-be. Sokat beszélgettünk Morbiusszal, na, Zsatari. Hol van ez a lépcső? Hol volt a kutya? A Charlie? Nincs is itt. Na jó, odáig nem fogok elmenni. Deadpool is itt van, megvan. Ilyenkor mindig van egy automentés. New Gamma Coil Analyze. Hát igen. Többek között az is lesz. Help Hero. Hey, can I ask a favor? 40% injury. Hát a másodikat választom, meg kap 10 resilience-et. Increase the chance to resist negative status effect. Hát hogyne. Thanks, Hunter. A Spank kártyai már meg a 4-szer. Szuper.
De várjál, new research. New research. Nem lehet. What is it like to have a tan? Does it hurt? Invite to Haven. Na mondjuk az igaz. Big H? That's just me now. Bruce Banner. Bleeding Edge, hát ez még kell 2 Morbius küldi, és még kell egy Venom küldi ehhez, fejlesztéshez. Ki tudunk nyitni Morbius esetleg új kártyákat. Mist Form. Jane, tehát láthatatlanná tud válni, nem bírom kimondani ezt a szót. És the next Morbius attack deal plusz 58 damage. Ez elmegy. Fejlesztéshez kell ez a 2 Morbius kártya. Nagyon szuper. És most már így van yard upgrade. Nem akarok craftolni. Hello! De viszont most a kutyát azt mindenféleképp meg kell majd simongatnunk nappal. Deadpoolt nem tudom, Venomot nyilván nem tudom. Egy nap múlva, hát akkor Morbius. Visszakiválasztott. Egy Gamma Coil Card reroll. Plusz. Szuper. Így van, tehát már neki van olyan kártya, amit tudunk upgrade-elni. I think we've got something for everyone. It's hard to keep these fangs sharp. Mindebből kell 2 copies. 2 másolat. Hát ezt nem tudom, mert nincs hozzá Attack Essence 50. Venom. De Venomnál is... Ezekhez már hozzá van adva a plusz fejlesztések. Jézusom. Ezeket kiveszem, ha már legendarik. Ezt hagyom. Még egy dolgot kellene megnézek, hogy hol van a kutya. Shield Exchange. Ugye Intelek révén. Hol vagy, kutyú? Hé, valamit nagyon benéztem. Ott van bent a szobámban a kutya. Ó, hogy az a... Beszarás. Gyorsan pergetek egy... General küldetést. Milyen objektíven van? Ja. Viszont még a Havenben nem hívtam el, igaz? Mert tudok egy olyat. Ó! Shady Copes. Tehát... Ja. Még ezt ne felejtsük el, ez fontos. Menjünk gombázni.
Doctor, you get all your powers from bats, correct? Yes, from several members of the Desmodontinae subfamily, to be exact. Does that mean you sleep upside down like a bat? No. And for the record, I don't sleep in a coffin just because I'm a vampire. Érdekes. Tehát most egy... Minek hívják, ez koporsóba alszik? Spent a few centuries in a coffin, but I am glad to be back in a bed. You know, I hope that when they finally bury me, it's in Plusz 4-et hozzá lökött? Az igen. Valami kaját kéne neki adni, de mit? Snackbox. Legendary. -1. Nem szereti a snacket? Hát szomorú. Ezt nem tudtam, hogy nem szereti a snacket. Már hogy itt vagyok, akkor ezt is kinyitom. Apply one weak and one marked. Mondjuk egy reroll. Inspire. Nagyon jó. És már ideje eljutni a küldetéshez. És... nem. Ha egy general küldetés kellene, hogy legyen. Story mission. Ez a stormos lenne. Ó, Summoning Cycle. Normál. Deadpoolos. Defeat enemies hard. Venomos. Defeat Turned Hydra. Na még ilyet nem csináltunk. De mondjuk a skarlát boszorkány. Defeat enemies. Legyen ez. Vision modification are now available from Whisper Web. Change leader. Player abilities. Venom kötelező. Deadpool és Hunter. Hogyha ugye Hunter karakterét nem viszem ezeken a Generals küldetésekre, akkor a karakterekhez nem dobálja hozzá a plusz 3, azt hiszem 3 sávot dobálja pontokat, amikkel növeljük a barátság skálát egy adott karakterhez, egy hőshöz mérten. Igen, érdekes. Párszor benéztem ezt amúgy. Defeat enemies to complete the encounter. Azt mondjuk, utána néztem, hogy egy kemény küldetésről van szó. Hard mission. Shadowhound. Jó, Hydra Marksman. Forceful knockback.
Hát legyen ez. Leszedjük a páncélt róla. Plusz egy fuego. Meggyengítjük őt is. Bleeding, és most ő eltűnik. Ez így kevés sebzés. Ez 2-be kerül. Ezt elvileg rá tudom rúgni, ha jól tudom. Hiába láthatatlan, igaz? Így van. Tehát egyen kevesebb. Jézusom! Hát annyi heroizmot nem fogunk tudni. Gyártani. Fuego. Ez mennyibe fáj felrobbantani? Egybe. Csak adott volna egy kártya visszajátszásnak, örültem volna. És Hunter, ugyanezt. Akkor mind a ketten sebződnek. Fölbezd meg. Átadom a kört. Jézusom! Frenzy. De Sabertooth-nak elve meg kellett volna, hogy halljon. Fallen Sabertooth. A DLC-ben meghalt. Láttuk, ott voltunk. Az szép. Be tudok egy ilyet nyomni. Mondjuk a csávóra.
Most ketté válik. Nem vált ketté. De hogy? Fury. Kilövi a tüskéket magából. Hát ez áttölte a pajzsot keményen. Frenzy. Dazed. Can knock back in any direction. Ezt elrakom. Jó, így belehal. Dazed removed. Level up. Venomnak. A rejtésük itt támad. Jó, ezt lőjük rá. Kör átadva. Gyá! Corruption. Föl HP-zza. Gec. Húzunk 2, vagy hát egy kártyát, minimum. Jó van, bátyja. Ez kemény volt. Hát ez 3-ba fáj. Ez ingyenes. Overkill. Már megint le fogja ütni valamelyiket. Ez 2-be, remélem, hogy
de az is egybe fáj. Hát Venomnak annyi, ha őt támadja. Hol van Venom? HP-t kellene visszatöltsünk először is. Chain 2. Hát ez kizárva. Egyen fuego. Hiába kaptam meg az Enfuego-t, jaj nem. Hunter támadja. Oké. Ő is belemászott a Corruptionbe, de én is benne vagyok. Fury. Nem maradt több kártya használat. Nem csodálkozok, hogy nehéz küldetés, de mindegy. Akkor összehozzuk. Ebben a körben már vége lesz. Szuper. Oh, még a kártya. Oh my god. De Venommal nyírjuk az utolsót. Hát ez egész nehéz volt. Hát, 2 csillag, ez érzése több nem is volt. Hát 5 körös volt, igen. Az sajnos valóban sok. Hát most még így küldi után egy-két dolgot lehet majd csinálni én szerintem. Ha meg nem, akkor instant lépünk át a másik napba. Friendship. Micsoda? Join a hangout. Jó, én tudom kiválasztani most, hogy állunk. Úgyhogy kivel? Hát végül is... Deadpool lesz az első. Kártya party, hogy menjen vele. Ezzel a Join Hangout-tal tudjuk növelni még jobban, magasabb szinten a pontjainkat. A barátság skálán. Sometimes. It can be stressful, but it is part of the role we play as heroes.
I didn't know hero meant chump. No offense, but I'm not bending over backwards for free. Everyone has their own reason to keep going. Mine is cold hard cash, but that still doesn't change the fact that our job is harder than me at a katana store. Just hearing the word hero. Katana store. Oncoming traffic. It is not that bad. Oh my god. Says the poster child of heroism. Haven't you ever fantasized about leaving it all behind? I can't afford to. So romantic. Deadpool szereti az ilyen szövegeket. Because it is. Na, adott egy plusz egyet. Skipping is very manly, by the way. Cool way to go. Még ezen felül is. I cannot. I am needed here. But you like this. A kérdés, hogy mit adjunk neki ajándékot? Vajon? That is reassuring. Thank you. Now, if you ever want to elope, you know where to find me. Premiums. Hát nem tudom, bazeg. Vasember. Epic Music Box. Oh, plusz 8. Ez igen. 17 pontot lökött hozzá instant. Hát ezt nagyon elkaptuk. Véletlenségből. De ennyi is van csak teendő. Na. Így a Venom fejlesztést be tudjuk nyomni. Mert ugye megvan az 5 küldetése. És hát Morbiusnak most lesz majd csak a második. Michael Morbius private message. Hivatalra. El is megyünk. I suppose I'm free. Most szabad vagyok, bátyja. What were you reading, doctor? Tehát mindig, mikor nullára elérünk 1-re, 2-re, 3-ra, 4-re, 5-re, mindig van egy ilyen beszélgetés a karakterek között. Hát na, egyre közelebb kerülnek egymáshoz, úgymond. Az első 15 pont kellett. Joke. Ezt nem láthatod előre, vagy valami ilyesmi. Most of my light reading is actually quite dense. I guess that is a bit of an oxymoron. Dense. Doctor, do not be so hard on yourself. You are not stupid. Oh, no. I wasn't disparaging my intelligence. I meant... Relax, Doctor. As Robbie would say, I am just messing with you. Oh, of course. Yes. I'm not used to having Maradjunk annyiba, hogy Morbiusnak is az arca elég viccesen néz ki. Így közeli interakciókba. I've been in survival mode so long, I don't know where to find my own off switch. It's easy. Just close your eyes. Csukba a szemed. Egyszerű. Jó, legyen ez. Az alsó az túl ellenszenves volt. I believe that spell is called listening to her talk about independent foreign films. Just do not overdo it. Our bodies need rest to function. Maybe your body does. I'm a nocturnal animal. I'm sorry. That was uncalled for. Maybe I am a little on edge. Tehát, ahogy én megfigyeltem, ez konkrétan különálló történetecske, amit itt a DLC-be mond el nekünk a játék, tehát nem feltétlen kell ismernünk az alapismereteket a main storyból. Tehát 0/20, tehát akkor... Aha, értem. Értelek. De mi nem indultunk el az épületből. Oh my god. 100...
20. nap kezdődött el. Jesus! Nem tudom, 108 körül, vagy 107 körül ért véget a main game. Hát, hogy 106 volt az inkább. De vártok, mert itt lent biztos, hogy van valami. Dr. Strange vasemberre kell beszélni. De a Dark Shadow fejlesztés révbe üthető. Give me a sec. Okay. Gamma Coil Analysis. Sometimes I even impress myself. Hát igazából sok kártyából csak egy van. Legyen ez a kettő. Deadpool, privát Superlink message. Gyorsan segítsünk a csávónak. Artefaktot ad. Ez kurva jó. New Forge Available. Itt az ajtónál szokott megrecsenni a játék általában. Tehát Shield Exchange. Do you remember the bells, kiddo? When you were young, I could barely keep on that color. Any excuse to ring those damn things. De már Deadpool nyomott valami message-et. Ó! Level 2 vagyunk Deadpool-al én szerintem. Anyway, I'm glad you're here. Open up those ear holes. Deadpool's gonna tell a story. Ezután pedig még gyorsan le fogjuk nyomni a második Morbius sztori küldetést. Még az belefér. A 2 órás killódáshoz, miután beüzemeltük a játékot. Még azt írta ki nekem, hogy ismeretlen platform, mikor a Steamről indítom és PC-n van meg a játék. Mondom, milyen Sputnik van ezzel? Had a hard time. Ja. Nehéz időn vagy túlbátyja. És még ez is lökött hozzá a plusz 2-t. De ezeket csipázom. Ugye még annyival nincs vége, miután befejeződik a DLC, mert a karakterek még nyilván nem fogják elérni. Ez a 4 új karakter. Az 5-öst, hogy elérjék a legendary kihívás küldetésüket. Ott tudjuk megszerezni a legjobb képességkártyát, valamint a Midnight Sun páncélt minden karakterre. Tehát arról még szerintem, hát lehet, hogy külön videót fogok csinálni, úgyhogy élőbe, csak mindegyik karakterrel elérem a level 5-ös szintet. Ami nyilván már nem élőbe lesz, hanem azt előtte fogom majd ledarálgatni, külön. Hogyan lesz rá idő, szabad idő. De az a 4 legendary mission szerintem megír egy streamet. Általában nem szokott hosszú lenni egy legendary küldetés, de ott puzzle-be megy a cucc. Tehát nem mindegy, hogy még karakterrel kezded, még kell folytatod és stb. Így van, tehát level 2. Level 3? Sorry. És már az is túlment, mert 8/25. Tehát már level 4 lesz lassan. Hát lehet, hogy Deadpool beleesik a 4. DLC vége előtt, hogy már neki meg lenne. Akkor viszont ő meg streambe esne bele, hogy így állna a helyzet. Nagyon jó.
Defeat Nest Mother, ez egy Morbiusos küldi, de nekünk a story mission kell, Dead Inside. Ó, pont a fejlesztésekhez adja a cuccokat. Na ez pont jó. Hunter és Morbius egyenlőre, akit tudunk vinni. Now that the Hydra vampires have my prototype sample, I've no doubt they'll attempt to create their own sunlight serum. Mass produce it, more like. But where would Hydra vampires go to mass produce sunlight? De hogy csak két karakter, ez vicces. Familiar to them. How about a Hydra facility that makes the gamma goop they put in their blood? Yes, I'm gonna go with exactly like that. Hát mindenféleképp le akarják másolni ezt a... minek nevezzük. De egyszerűen szérum, de nem erre gondoltam. Ilyen vér sample, vagy mi a franc. Jó, hogy tudok vinni... tudok vinni egy harmadik karaktert. Hát lehet, hogy Deadpool-t kellene játszassam. Na, Venom lesz. Mert azért csak le van maradva. Deadpoolhoz képest, meg pláne mindenki le van maradva. Ugye eddig Brook még csak level 2-es lesz, hát persze, meg messze van. És Morbius. Level 1-et lépte túl. Nincs lazsa. Hát azért gameplay tip nem kell, ismerjük a játékmechanikákat. Hát így a töltés tovább tart, nem SSD-n van rajta a cucc. De mondom, azt is elértük, hogy ne 2K launcherrel induljon a játék, hanem ezt lekapcsoltam róla. A command százalék parancsort levettük a indítási hosszú parancsnak a végéről. És csak elindul a játék. Ennyi. Differ on a biological level? Relax. It was a joke. Csak viccelt. Hát most konkrétan egy Hydra facility-be jövünk befelé, tehát egy... Itt van szín. Igen. Túlélte a DLC egy találkozásunkat. Hack data terminal. Reserve to double resource and increase heroism cost by 2. Jesus. Protect the server. At the very least, we can slow their efforts to reproduce the serum. But we need to protect the server to access the data ourselves. Correct. Na erre most közben védeni kell a terminált, és meg kell hackeljük a Protect the server, így van. De azt kéne megnézni, hogy hányan támadják majd a készüléket. Jó, vannak ilyen mágusok is. Vagyis hát csak egy van. De várjál, Chain 2. Some for the rest of us. Bleed.
Hát csak van rá esély, hogy fel kell vámpírként. Nem kelt fel. És már senki más nem támadja a terminált, de viszont sokan támadnak majd minket. Holy Burst. Hát ezt ellövöm. You were too weak for this fight. Turned Mystic? Ó! Ilyen még nem volt eddig. Turned Mystic még nem volt. Jó, vámpír kokon csinált a csávóból? What the fuck? A lot of innocent civilians are going to pay the price, and we can't allow that. Your sincere concern for the guiltless is inspiring. But your lack of empathy for Hát ez a baj, ezzel is haladni kell, a terminálok hekkelésével. És így kettő hőst tudunk folytatni. Baszki, ketten fogják támadni. Forceful knockback. Ez a vámpírnek már mindjárt lejjebb megy a számlálója. 2-re. Most ha megmozdulok, szerintem fog kikelni belőle a vámpír. Azt meg könnyűen nem tudom, mert nagyon messze állunk attól. Bleeding. I'll make quick work of you. Don't cross my path again. Ezt még rá tudom rúgni a csajra. Úgy kellene meghaljon. Úgy. Na. Ő vele már kevesebb. Így maradt egy Turned Trooper. Meg az a pár vámpír, aki mindjárt kikel a kokumból. Így van. Második. Doesn't matter. She has enough resources at her disposal to be a problem. Sötét inkubáció. Ez mennyibe fáj? 1-be? Akkor egyet csinálunk gyorsan. Te támad meg a bratyókat. Vagy valakit. Szintet lépett Morbius közbe. És Bloodlust. Apply Bleed.
És visszaadta a kártya használatot, egy csodálatos. És megint. Lifesteal. Őt várjál, ez kell egy, hogy felrobbanjon. Akkor még annyi marad. És visszaszívta a HP-t, nagyon jó. Multi KO. Egy vámpír maradt. Azt kellett volna, hogy counterbe legyen, és akkor visszaütött volna. Ja, igaz, baszki, még van egy terminál, ez ki is ment a fejemből. Még nagyban játszok a bazzeg, és akkor csak ezt kellett volna megcsinálni, a terminált. Mögötted! Gyanítom, hogy itt lesz szín. Az én prototípusom itt van, vissza kell szereznünk. Körbe. Defeat Sin. Sin will turn her allies into Hamalisk. Attacking Sin will taunt multiple random enemies. Na várjál, nézzek körül, hogy itt mik vannak. Már megint van egy sorcerer. Legyen ő. Ő rajtuk biztos, hogy működik. Egyből színre. Blood Sight. Level up? Oh my god. Fury. Ezt az első körben ki kellene valahogy győzni, le kellene valahogy győzni, de nem tudom, hogy fog-e sikerülni. Heal or cure. Unit cannot act. Hogy? Status effect. Megmozdultam és nem tudom használni a karaktert. What the fuck? Így van, erre nem nagyon számítottam. Úgyhogy belehaljon. Még egyet fel tudok használni.
Legyen ő. Fél HP is lesz. Hát ez nem támadott ilyen erőset eddig. Csó, Morbiust is leverte. Bár neki a pajzsa nem tört át. Jó sok pajzs volt Morbiuson. Most már átverte. Blade. Most akkor összességében le kell győznünk a csajt, igaz? Tehát itt más tennivaló nem lenne. Defeat scene, így van. This facility is quite impressive. If only it weren't being used for such twisted ambitions. That's Hydra in a nutshell. You know nothing of the great works achieved by Hydra. This will be our resurgence. I've heard that before too. Vagy ennek nekiütöm. Nem egy hidrásnak ütöm neki inkább. Ez biztos. Retribution. Taunted. Knockback in any direction. Az még úgy jó is jól hangzik. Hát itt csinálunk egy heroism pontot, de érdésre az kevés lesz. Chain 3. 58-al. És az Annihilation. Ugyanazt csinálja. Legyen ez. The other side should fear you, Hunter, if they don't already. Átom a kört. Bleeding-el. De az ellenség is elvileg. Jézusom! És nézd meg, hogy csinált egy hemaliszket a csaj. Of Hydra will rule the day as well as the night. None will stand in their way. Chain 2. They see you maintain an inspirational outlook in the face of overwhelming defeat. I will make you suffer. Retribution.
Nézzük, Chain 3. Azokat ki tudja nyírni. Csak kérdés, hogy milyen távolra tudok elmenni a Chainnel. Hát, ez az, hogy sehova. Retribution. Mindenki Morbiusra fog menni? Nincs hozzá elég enemies. Ja, hát igen, mert nincs közöttük minion. Az meg pont, hogy bejött. Downed. Ez még talán nem lesz nagy kár az eddigiek mellett. De mégis. Ugye a szín az most fel kell. There's enough of that serum down there to turn their entire army into a daylight vampire scourge. And it will be glorious! I heard you were a bit unstable, but I had no idea your delusions of grandeur were this grand. Venomnak kötöm, az lófasz. Sebzés. Chain 2, de hát kevés damage-el. Húzunk egy lapot, pluszba. Muszáj volt csinálnunk 2 heroizmot. Kettő. Nem tudom, hogy nincsenek olyan kártyaszkilljeink, hogy meg tudjuk ölni ebbe a körbe a csajt. Mondjuk a szín az boundban. Chain 2. Nem jó az, hogy nincs olyan távol, vagy közel, vagy mit tudom én.
ki kell belőle vagy 3 vámpír legalább. Ó, egyszer 4. Az mondjuk kellemetlen. Hát ezeket ha elhasználom, 2 vámpírt le tudok ütni vele. Megfelezem a sebzés lévő károkat. Szerintem a hidrás katona az erősebb. És bazd meg felkelt vámpírként. Uram atyám! Redrov. Nem volt valami sikeres. Egy probléma akad, hogy Morbiust valaki megüti, meghal. Jesus Christ! Ez nem sokon múlik a végére. Még közben olyan enemy reinforcements. Itt van már csörte. Létszám mennyiségre. Hol van a szín? Itt van a csaj. We're working as expeditiously as we can. Hát valahogy bleedingezni kellett volna, de ugye nincsen Hunter Retribution. Már megint Venomra fog támadni mindenki a pályán, ha jól látom. Hát... meg Morbiusra. Mindenki meghal közülük. Chain 3. Ezt ellököm. Bazd meg a chain meg elhasználja. De csak quick-kel tudok foglalkozni. Hát, vagy Redrov. Az utolsó esély. Ez volt a jobbik ötlet. Bleeding effect nem történt? No change in plans, it seems. Hát itt csak Hunter fog belefeküdni. You had your chance to escape. Your mother abandoned. Nagy HP-zódások történtek. Still they persist. Hunter, Morbius...
Morbius, Hunter. Hát... 157 HP-je van Hunternek. Majd meglátjuk mindjárt. Egy újabb... Joe! Egy újabb himaliszkot csinált a csaj. Venomot szétlőtte távolról. És jönnek a Bleeding Vampire-ök. Ezek erőset támadnak, ezek a hidrás katonák. KO. Egyszer. Nincs elég heroizm hozzá. Kettő HP maradt a csajnak. Az igen? Van inkubáció rettenetes mennyiségben. Chain 3. De valami... Ez ingyenes? Ó! Bloodlustban van a csávó. Utolsó esély más kártyára. Nem maradt más kártya. Egy 3. Objective complete. Hát ez kemény küldi volt a második fele. Prototype sample? Indeed. Igen, ez a prototípus. But it's not all here, is it? Of course not. We manufactured so much. All transported off-site before you even arrived. Mit csinált vele a csaj? This is the final batch. A reserve. Hát, de most, hogyha megöli, az nem biztos, hogy jobb lesz. The yapping of a mangy cur does not concern me. Tell me where you brought the serum. Watch that temper, little mutt. You don't want to lash out and bite the ones you love. Tell me! Where else, you pathetic counterfeit? I delivered Lord of Empires. Hát ő Dracula. És ő is elmenekült a DLC végén, a második DLC végén. Mint ahogy ez a csajszakám túlélte a DLC 1-et. Tehát most ő is visszaköszönt. Gyanítom, még Dracula is vissza fog köszönni. Most is eltűnt. Hát ez csak egy csillagos lett. Mert ugye Hunter meg is feküdt. Tehát Heroes Knockdown az le is vette pontokat sajnál. Hát ő itt. Véget ér a stream, mint átadta az irányítást nekünk a játék.
És akkor a következő streamet nyilván egy generál küldetéssel kezdjük, és aztán befejeződik a Morbius DLC is. Még aztán már csak a Stormos maradt a végére. Research Progress. Nagyon jó, tehát semmit nem lehet csinálni. De ez biztos igaz. Talk Morbius, hogy csak lehet csinálni valamit. Na, csapatok és lányok, innen fogjuk folytatni. Ha tetszett a videó, csapjatok egy likeot, vagy iratkozzatok fel a chatira. Egy mentést még beütemezek. Fishman voltam. Sziasztok!